Figyelj már, mondták már, hogy úgy nézel ki, mint 50 cent. Nem. Olyan vagy, mint 50 cent. Köszönöm szépen a bókot. Figyelj, mondd már nekem azt, hogy go, go, go. Go? Mi go? Go, tudod, go, go. Go zsányi, így cipőtjegy. Kudja berábegyi, így cipőtjegy. Mi csudé? Ezt most még egyszer lassan tagoltam, mert én nem értem, hogy mit mondasz. Hát tudod, van a pici szennek az a zenéje. Go, go zsányi, így cipőtjegy. Buri gyányi gyígy, így cipőtjegy. Go zsányi, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a cardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. Itt rajtad múlik minden. Egyszer beszélgettem a gettóba egy cávóval, nem hiszem, ahogy is hívták, taknyosz vagy valami ilyesmi. És azt mondta, hogy az idegbeteg cajok, akik ilyen gyorsan beszélnek, mint emilyen mérgesen, nem bolotválják a szegjukukat. Gratulálok. Akkor most igaza volt, ha kérdezem, mert ugyanúgy viselkedsz, mint ahogy elmeszélte taknyosz. Szerencsére nem vagyok szőrös, na kezdjük. Ah, akkor bolotválasz. Tanúsíthatom, látom. Mi van? Tessék. Tessék. Dobáljon a szemetet, ne köpködjen szét. A kurva rágót mindenhol, meg a szaros cigaretta csikket se dobálja széjjel össze-vissza a büdös életbe a nylon zacskó fejű köcsög szájba rakott teljes küllésű zsömlét zabáló kókusz teljes kis szemüveges homokládáknak. Na, esze. Kidolgozta magát Gyurka bácsi? Bemelegítettem a gumibotot. Na és melyik ez a híres autó, ami Strádán 200-zal is megy? Hát pont arra néz. Ja, ez az. Mhm. Na jól van, hát vigyázzon magára. Úgy tiszek. Jól van, akkor holnap találkozunk, uram. Igen. Szép napot. Önnek is, viszlát. Viszlát. Hol van a kulcs? Bruh, look at this dude. Azt a büdös eget, komolyan! Az Isten basz! Pont lehetettem a Bon Jovi CD-met! Hát nem is álmunkba! Nem figyeltem bele, ha jótam! Most lett megcsináltad, azt a rotteget. Ez nem történt meg, nem, ugye? Nem volt itt semmi. Hát ilyen alkalom egyszer van az életben. Meg tudom tanulni. Akkor megtanultam. De az tudja, hogy ez nem jó. Nem jó, hogyha... lefényképezed a szegjukat. Kire terülje ki, aki? Szét foglak vágni. De nem kell az egész szegét, csak a szegjukat. Lehet-e kérdészem? Tessék. Úgy bolotválod a szegjukat, hogy legugolsz, vagy felhúzod a kis lábad? Na figyelj, Dicia, kezd fogyni a türelmet. Geci! Légy szíves. 9-ig legalább tanulj meg a számokat, jó? De engem ez érdekel. Jó, majd hogyha ezt megtanultad, meg leírod a nevedet, meg a születési dátumodat, akkor majd megbeszéljük. Ja, van ott érti. Valami buli. És Fityuka, szokott okosabb lenni nálad? Hát igazából ez szubjektív, mert én amúgy szerintem tökre okos vagyok, meg ő is tökre okos, érted? Ezt fel ne vegyék nekem ezért, két lábon járó mosógépet, hát nem normális. Na, mi a baj őt? Hát, hallja maga is, nem? Nem akarom. Mondja. Tudom, hogy nem vehetnek komolyan azért, mert milyen a hangom, de tudok én mélyíteni rajta, megmutassam? Na, mutassa meg.
Na, figyelj ide te, koszos kis rohádék! Most nekem elmondod, hogy mit csináltál, vagy ha nem mondod el, olyan kényszerítést kapsz, hogy anyád is megérzi, meg még a gyerekeidnek, a gyerekeidnek, a gyerekeid is. Szóval most szépen beszélsz, vagy ott fogsz rohadni börtönbe egész kurva életed végéig. Jó le! Bajusz Ferenc vagyok, nem hülye. Micsoda, Bajusz mi? Bajusz Ferenc, nem vagyok hülye. Jó van, Feri. Köszönöm szépen. Milyen Feri? Hát nem az a Feri mimike, jó? Tiszteletem, uram. Uram. Erőt egészséget, balfaszok, vagyis arra akademisták. Így van. Spanolj föl! Gyere! Spanolj föl! Meg tudod csinál! Gyerünk, ez az! Meg tudod csinálni! Te vagy legkomolyabb! De akkor azt kell mondani, hogy nem vagyok buzi! Nem vagyok buzi! Meg tudom most... csinálni, nem vagyok buzi! Akkor döntsd el, mi akarsz lenni! Egy bajnok! Vagy buzi! Döntsd el, mi akarsz bajnok lenni! Lenni bajnok! Bajnok akarsz lenni! Hangosabban! Hangosak! Bajnok! Jövök, már jövök, ilyes! Sajnos a páciens nem reagál, semmi életjelet nem mutat, egy hullazsákot is kérnék hozzá. Kettőt. Egyet eltennék. Azt mondták, hogy már ügyvédkedett is. De ezek nem olyan nagy titkok, Kevin. Ja, mi az, amit tudnom kell, amit ha később megtudok, abból baj lesz. 22 centi. Micsoda? A farkam. Oh! Nem arról beszélek, te! Ebotta! Hű, megjöttünk napozni, Igor. Azi, ezt nem fizeti ki senki. Meg akartam magának mutatni, Esztét Gyurka bácsi, nézi ezt a szép naplementét. Balra a nap. Tyúkszik, jobbra pedig kell, értem, nagyon szép, tényleg. Így van. Nézze meg azt a horizontot, ilyenkor lehet látni, hogy kerek a föld. Gyönyörű szép, én is azt mondom, gyönyörű szép. Ide ki lehetne jönni kirándulgatni. Egy gyógyszert amúgy, kedves Tici úr. Gyógyszer? Gyógyszer. Szedek egy gyógyszer? Szemit. Mi a multivitamin szedek, kész ennyi? Így, ha meg szokonanász teszek, hogy édes legyen a gecim. Az anyámat. Doktor úr, ez egyébként valós. És édes lett? Hát, még annyira nem. Saját maga kóstolom, geci. Bocsánat, ezt kóstoltam, még annyira nem édes. Tiszteletem, doktor úr, segítsen már, kérem. Mondja már, hogy kérem, ticsi, hogy sétál már. Háztartási gép? Dehogy nem, hát kimosogat, kifőz. Tehát a gépek, Gyuri bácsi, teljesen... Azt mondom, most kiindítsa be a gépeket. Én nem gépet csinálom, én magam. A saját kezemmel. Na ugye, háztartási gép, robotgép. De nem vagyok se robot, se gép. Ember vagyok. Hát szomorú, pedig akkor nem dumálna ennyit. Te meg minek csináltad meg, hogyha nem foglalkozol vele, csak kérdezem. Én elfogadom a családodat, és Szövendi Báci tiszt az összes többi köszön szekán. És akkor megint őrült boldogok vagyunk, mondtam, hogy a ticike megint szektelkedik, kurva. Hát is érted, de meg nem kérdezünk a másikról. Te kurva, ha nem tudsz elfogadni egyetlen egy büdös szöveszt. Ott a pont így van. Szépen beszélsz apád. Ja, akkor most miért nem mondod neki, hogy ticike vagy hívva. És te családodat, akkor te miért nem fogyad, érted? De hát végül is csak nekem lett igazam, nem? Na, mire gondol? Tehát az asszonynak a konyhába a helye. Tehát... Végre csak a helyre került estére. Tehát akkor szépen fáradjon oda az asztalhoz, és várjon meg, míg oda viszem ennek, jó? Mint egy nagyszerű. Jó... Hogy is fogalmazott? Konyhaszolga, igaz? Konyhaszolga, így. Igen, de most emlékeztetném, György, hogy itt vendégségben van, és nem illik ilyeneket mondani. Nagyszerű, akkor szolgáljon ki, mint egy jó vendéglátó. Így örök a kanapéra inkább. Hát ezt nem hiszem el, baszki. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, kommentelj és iratkozz fel. További tartalmakért és infókért kövess minket a leírásban található közösségi oldalainkon. Legyen szép napod, szia!